Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Navigátor című műsorban a Pécsi Egyetem híreit látják. Pécsett is útjára indították a Területi Innovációs Platformok program sorozatát, melynek keretein belül bemutatták az Egyetem Intenzív Terápiás Intézete által fejlesztett digitális betegrögzítő rendszert. A Nemzeti Kutatási, Fejlesztési és Innovációs Hivatal a Technológiai Minisztérium szakpolitikai támogatásával együttműködve elindítja a területi innovációs platformokat megalapító és bemutató országos programsorozatát. Az eseménysorozat célja, hogy országosan az egyetemeken belül olyan térségi szerveződéseket hozzanak létre, amelyek lehetőségeket biztosítanak az innovációs szakpolitikai irányok megismerésére, a helyi innovációs ökoszisztéma szereplői közötti együttműködések kialakítására és azok megerősítésére, illetve az új szakmai alapok létrehozására. Magyarországról tudni kell azért, hogy az innováció tekintetében viszonylag sajnos hátul vagyunk az Európai Unióban, és hát azt szeretnénk, hogyha az innovációs ökoszisztéma szereplői, tehát úgy értem a vállalkozások, egyetemek, akadémiai intézetek, azok közösen tevékenykednének együtt annak érdekében, hogy ténylegesen megerősödjön a hazai KKV-k versenyképessége. Azért az egyetem ennek a mostani rendezvénynek a fő helyszíne, mert tulajdonképpen azt látjuk, hogy a felsőoktatási rendszer, a felsőoktatási intézmények, azok ugye szerte az országban valamilyen formán elérhetőek, és ott ugye rendelkezésre áll az a humán erőforrás, illetve az a kutatási infrastruktúra, ami szükséges ahhoz, hogy adott esetben egy KKV ugye versenyképesebb legyen, ezek ugye jó hozzáférhetőek valamennyi vállalkozás számára, és ez a területi innovációs platform, mint rendezvény kifejezetten azt a célt szolgálja, hogy az egyetem köré építve, az egyetem bázisán gyakorlatilag egy olyan vállalkozási hálózat jöjjön létre, ahol a szereplők azok egymás kölcsönösen támogatva tudnak ténylegesen magasabb hozzáadott értéket, tulajdonképpen innovációt végrehajtani egymás segítségével. A jövőbeni cél az elsősorban az, hogy ez a hálózat ez kvázi organikusan működjön, tehát egy rendszeres konzultációs fórumra gondolunk az innovációs platformok esetében. Nagyon fontos az, hogy az innovációs platformok azzal együtt, hogy nyilván most 8 helyszínen jönnek létre, ez nem csak erre a 8 helyszínre vonatkozik, hanem általában az egész országra. Tehát az egyes platformok között is van egy hálózat, egy folyamatos együttműködés, amelynek tulajdonképpen az NKFI hivatal mondjuk így a mediálója, és általában az innovációs rendszerrel kapcsolatos bármilyen jelentősebb döntés vagy konzultációt azt a platform szereplőin keresztül szeretnénk, hogyha létrejönne. Kifejezetten például az elkövetkező időszak uniós forrás tervezésében is számítunk a platform résztvevőinek a meglátására, mely ágazatok, mely területek azok, amelyeket érdemes lehet majd támogatni. Egyetemünk és a Philips együttműködésével egy digitális betegadatrögzítő rendszert szeretnének létrehozni. Ezzel is segíteni a klinikai központhoz tartozó egészségügyi intézményekben dolgozó kollégák hatékonyságát. Ez az együttműködés 4 évvel ezelőtt kezdődött, akkor egy európai pályázati csomagnak köszönhetően. Végre nem csak darabokban vásárolhattunk a Pécsi Tudományegyetem klinikai központjának intenzív osztályára orvostechnikai eszközöket, hanem koncepcióban gondolkodva végre szoftvereket, hardvereket, illesztő eszközöket, orvostechnikai eszközöket tudtunk egyben megvásárolni az elektronikus lázlaprendszerrel kiegészítve. Akkor kezdődött ez a munka, mert rájöttünk, hiába vásárolja meg ezt a szoftvert bármelyik magyar intenzív osztály. Ez önmagában nagyon sok munkát igényel még, hogy ez működhessen. A magyar jogviszonyok, a magyar egészségügyi viszonyok, a guideline-ok, a szokásaink, 1000 éves szokás, szakmai tapasztalataink és rutinjaink nagyon különböznek a nyugati megszokott dolgoktól. Ennek megfelelően a gyógyszerek szintjén, az eszközök szintjén és a rutinjaink szintjén át kellett alakítani a szoftvert. Nem fejlesztettük a szoftvert, hanem egy paraméterezési csomagot hoztunk létre a Philips-el együttműködve 4 év alatt, hogy ezt hozzáadva az eredeti szoftverhez azonnal funkcionképes legyen a szoftver bármelyik magyarországi felnőtt intenzív osztályon. A szoftvernek nagyon sok előnyös tulajdonsága lesz, amikor teljes funkcionalitással bármelyik intenzív osztályon működik. Talán a 3 legfontosabb. Az orvos-nővér arány és a beteg-nővér arány, az orvos-beteg arány sohasem ideális, főleg nem hazánkban. Egy ideig még lehet, hogy nem is lesz az. Hogy minél több idő jusson a betegekre, minél inkább le kell csökkenteni a nővéreknek is, és az orvosoknak is az adminisztratív munkáját. Ezt biztosan segíti a rendszer, amikor már begyakoroltá rutinná válik. A másik, és ez hosszú távú előnye a rendszernek, olyan statisztikázható, jól paraméterezett, jól struktúrált adatmennyiség jön létre, amire eddig nem volt példa az országban. Jelenleg az intenzív osztályos adatrögzítés 1 órás periódusokban működik rutinszerűen szinte valamennyi magyarországi intenzív osztály, meg szinte a világon is. Ez a normál, ez volt a papír alap, ezt szoktuk meg 50 évig.
Az, hogy ezt digitálissá tettük, minden automatikusan érkező és minden a gyógyító személyzet által manuálisan bevitt adat, akár perces, 5 perces, 20 perces, bármilyen sűrűségű adattömegé áll össze jól struktúráltan, amiből később tudományos munkákhoz, a betegek további sorsának megítélésében segítendő, vagy egyszerűen csak olyan tudományos kísérletekben, vizsgálatokban, ahol szükség van jól struktúrált adatokban, milliószorosára növeli az adatmennyiséget, és milliómod részére növeli azt az időt, amíg ezek az adatok összeszedhetőek és végre statisztikázhatóak. A több éves kooperáció kapcsán egyetemünk számít az ország többi intenzív osztályának együttműködésére is. Ezzel megkönnyítve és felgyorsítva valamennyi hazai egészségügyi intézmény ügyintézését. A Magyar Tudományos Akadémia rendes tagjai közé választották Vörös Józsefet, a Pécsi Tudományegyetem professzorát. Ennek kapcsán beszélgetünk fel a stúdiónkban. Köszöntöm Önt itt nálunk. Tiszteltem mindenkinek. Hogy értékeli, hogy az akadémia rendes tagjává vált? Nagyon nagy öröm természetesen, hiszen egy tudományos munka elismerésének fokát jelenti mindenképpen. Hogy őszinte legyek, az igazi munka, ami emögött van, az sokkal lényegesebb, tehát hogy az embernek legyenek olyan tanulmányai, amelyet a világ legjobb lapjában el lehet helyezni és elfogadják. Ez sokkal többet jelent, de hát ennek a lecsapódása gyakorlatilag az akadémiai tagság, és az elmúlt 6 évnek az értékelése, hogy tudományos területen milyen eredményeket értem el. Mi történt ebben az elmúlt 6 évben? Komolyan vettem a feladatot, tényleg úgy álltam hozzá, hogy a rendes akadémiai tagság elnyeréséhez az utóbbi 6 évben megvalósított tudományos munka eredményei járulnak hozzá. Ennek a középpontjában a termelési hatékonyság és a minőség állt, és érdekes módon úgy nagyjából össze lehetett foglalni, és a megjelent tanulmányok mindegyike tulajdonképpen különböző szempontból, különböző aspektusból, de mindig ezzel a kérdéssel foglalkoztak. Kicsit kifejtené nekem a kutatási területét? Igen, hát ugye szélesebb körben azt lehet mondani, hogy a vállalati gazdaságtan, aminek a központi és kulcsponti kérdése, hogy hogyan kell pénzt csinálni. Tehát a közgazdászok nagyjából két részre, két csoportra oszthatók. A magyar fogalmi rendszer szerint a közgazdász alatt általában azokat szokták érteni, akik a értékteremtő helyek által befizetett adókból gazdálkodnak, tehát elköltik a pénzt, és viszonylag kevesebb szó esik azokról a közgazdászokról, akik az értékteremtés helyein, tehát a vállalatoknál kint dolgoznak, tehát hogy hogyan lehet pénzt kreálni és jövedelmet kreálni. Ezen belül is, ugye több területre osztható, hogy hogyan lehet pénzt kreálni, de ezen belül mondjuk a 3 fő pénztermelő hely közül, tehát a marketing, a pénzügyek, válti pénzügyek és a termelés, utóbbi tartozik az én érdeklődési területemhez, és ezen belül is teljesen tagozódnak, mégis sok érdekes gondot meg problémát lehet fölvetni, de amire különösen koncentráltam az elmúlt 6 évben, az a minőségnek a kérdése, és a minőség az teljesen más jelent a termelő szempontjából és a fogyasztó szempontjából, és ezt a két oldalt jártam körbe, kezdve először a termelési oldalról, hogy mi kell ahhoz, hogy nagyon jó, hatékony termelési folyamataink legyenek, és a termelési vezető, a vállalati vezető akkor tekint egy folyamatot magas minőségűnek, ha abban hibák például nem fordulnak elő. És ha különböző termelési rendszereket nézünk, akkor ugye azt lehet látni, hogy például egy Toyota termelési rendszer, amely központi helyet foglal el a termelési irányítás irodalmában, valamennyi munkásnak kötelessége megállítani a termelési szalagot akkor, ha minőségi problémát lát, és így hibás termék nem kerülhet ki. Hát itt azt látjuk, hogy a folyamat, a termelési folyamat minősége egyből meghatározza mindjárt a termék minőségét is. De hogy mennyire árnyalt a kérdés, nézzük például az oktatást, ahol a fogyasztók sajnálatosan mindig előttem ülnek a teremben, a hallgatók, és az én termelési folyamatom, tehát az oktatok és transformálom a tudásomat a hallgatók számára, ők is jelen vannak, tehát fogyasztják, így a fogyasztás és a termelés egybeesik, tehát a termelési folyamat minősége mindjárt abban a pillanatban a fogyasztói oldali minősége válik, hiszen a hallgató értékeli
a minőséget. És akkor ez szépen áthajlik egészen odáig, hogy végül is mindig a fogyasztó határozza meg a minőséget, ő ítéli meg, és eldönti, hogy adott minőségért hajlandó-e fizetni vagy sem. Tulajdonképpen a székfoglaló előadásnak a címe, már hogy az megvolt, az szeptember 26-án az volt, hogy az ár és a minőség dinamikus kapcsolata, tehát a termék minőségének növekedése mikor von maga után árnövekedést, vagy nem von-e maga után árnövekedést, ezt a kérdést vetettem föl. Tehát ugye ezek mind időben változó dolgok, és ha a minőség fejlődik, változik, reméljük növekszik, akkor a kérdés az, hogy az ár mikor növekszik, mikor nem növekszik. Hát ha a kedves nézőket be lehet avatni ilyen rejtett kérdésekbe, akkor egy végső konklúzió az az volt, hogy a minőség növekedése mindig árnövekedést vonz maga után, akkor, ha a fogyasztó árérzékenysége magasabb minőségi kategóriákban nem növekszik. Akkor bizony mindig többet kell fizetni a jó minőségért. Akkor viszont, ha a fogyasztó árérzékenysége a magasabb minőségi kategóriákban drasztikusan növekszik, érdekes módon, hogy ez csak szükséges feltétele annak, hogy az ár csökkenjen, de ahhoz, hogy az ár valóban csökkenjen, még nagyon sok minden más kell. És hát ezeket állapítottam meg. Talán elég ismert rólam, hogy a matematikai eszköztárt azt mindig segítségül szoktam hívni, tehát ezek nem ilyen közvéleménykutatási eredmények és statisztikai megfigyelések eredménye, hanem mi mindig egy zárt gazdaságmatematikai modellt építünk. Lehetőleg a legáltalánosabb függvényeket használjuk, hogy minél szélesebb körben leírja és lefedje a valóságot, és ha ezen függvény kimenetek minden lehetséges verziójára képesek vagyunk választ adni, akkor egy rendkívül általános képet tudunk kapni a valóságról, mint ahogy ebben az esetben is vélhetően történt. Még egy további érdekesség, amit sikerült itt kimutatni, hogyha a termelési hatékonyság közben növekszik, akkor minden számítást áthúz, tehát tulajdonképpen a termék ára bármikor csökkenhet, akármilyen magas minőségi ugrás esetén is, ha a termelési hatékonyság növekszik. Tehát akár árcsökkenéshez is vezet, tehát ez a fejlődésnek az állaga egyébként. Tehát ezt sikerült kimutatni nagyon exakt módon szerintem. Ezeket hogyan tudja beépíteni a mindennapi oktatásba? Nagy élvezettel építem be, tehát a mai óráimra visszatekintek, nagyjából már a fél év vége fele járunk, tehát lehet látni, hogy hova akarunk eljutni. És az előbb említettem már a Toyota termelési rendszert, a mai témák egyike is ez volt, csak hogy sokan nem gondolják valószínűleg, hogy a Toyota termelési rendszert nagyon sok helyen alkalmazzák, és a mai órának a lényege az volt, hogy egyrészt a Toyota termelési rendszer érdekes tulajdonságait megismerjük, és az, hogy ezek akár tudatlanul is más iparágakban hogyan hasznosulnak. Hát egyike volt a légiközlekedés. Hát vajon ki gondolta volna, hogy a légiközlekedésben a Toyota termelési rendszer, ugye köztudottan személygépkocsiban a legnagyobb, a Toyota termelési rendszer elveit használják. A Toyota termelési rendszer egyik nagy érdekessége az, hogy rájöttek, hogy szegény japán társadalom szegénységháború után nem tudtak volumenben versenyezni a gazdag erős piacokkal, tehát a rugalmasságát helyezték előtérbe, következésképpen nagy volumen tudtak termelni, azáltal rendkívül rugalmasak. Tehát egyik termékről a másikra nagyon könnyen át tudnak állni, mert ezt célozták meg, ezt tették a fejlesztés központjává, az innováció központjává, hogy hogyan lehetne a legolcsóban, leghamarabb átfordítani a termelési gépsorokat egyik termékről a másikra. Ha belegondolunk abban, hogy a repülőgépek például csak akkor termelik az értéket, amikor a levegőben vannak, és amikor a Földön vannak, akkor nem. Tehát ezért, ha a Földön eltöltött időt azt minimálisra csökkentjük, akkor tulajdonképpen semmi másról nem beszélünk, mint az, hogy egy termékváltásról, hogy egyik irányból hogyan megy másik irányba a repülőgép, vagyis egyik termék után hogyan tudnunk rögtön másik terméket termelni. Hát így alakult ki ugye a Southwest Airlines, amely azóta is világhírű és rendkívül erős az amerikai piacon, no, de hát ne felejtsük el a magyar légitársaságokat. A Wizz Air pontosan ugyanezt próbálja utánozni, és azt hiszük, hogy esetleg nagyon távoli példákról beszélünk, de itt alkalmazzuk például, hál' Istennek rendkívül sikeresen ugyanezeket. Tehát ha megnézzük, az egyik legalapvetőbb összefüggés, vagy lényegi összefüggés, vevő mit szeret? Azt szereti, ha nagyon pontosan megérkezik a
a célpontra, amit kiválasztott magának, úti célpontjára. A minőség egyik meghatározója, a szolgáltatás minőségének egyik meghatározója az, hogy időben megérkezzen és időben elinduljon a gép, akkor, amikor ígérték neki. Ez csak nagyon magas termelési fegyelem mellett lehet elérni, tehát akkor, ha nem késnek a gépek, ha valóban néhány perc alatt megfordítjuk a gépet egyik irányból a másikba. Ez viszont a termelési hatékonyságot növeli, tehát azt látjuk, hogy a termelési hatékonyság egyúttal egy minőség növekedést is jelent. Na mostan ennek eredménye az például ott, ahol a Southwest Airlines megjelent az Egyesült Államokban, bizonyos útirányokban ötödére csökkent a repülőjáratoknak a költsége, ára a fogyasztók számára, és hatalmas piacot kreált, vagyis végül is az életszínvonalunk növekedéséhez járult hozzá. Talán érdekes megjegyezni, hogy egy másik esettanulmány, ezek általában mind Harvard esettanulmányok, tehát a Harvard Egyetemnek az esetei, amit magyar hallgatókkal tárgyalunk, az az Alcoa alumíniumipari céggel kapcsolatos. Ott pedig az volt a fő probléma, hogy a piaci körülmények miatt nagyon erős nyomás nehezedik a menedzsmentre, hogy növelni kell a termelést és a hatékonyságot, ugyanakkor ez rendkívül baleset veszélyes üzemág, vagy iparág, és ezért nagy valószínűséggel esetleg a balesetek száma is növekszik. A, mondjuk a termelés minőségét azt úgy mérik, hogy 200 ezer órára mennyi súlyos baleset jut. Na most 200 ezer óra, ugye könnyű kiszámítani egy kis kalkuláció után, ha azt mondjuk, hogy 6 jut egyébként, ez az aktuális mérőszám, tehát azt jelenti, hogy 200 ezer órára 6 komoly sérülés, ez sajnálatosan lehet haláleset is, mint ahogy az esettanulmány ebből indul ki, de elveszti az ujját, vagy egyéb lábtörés, vagy komoly sérülés, tehát ezek számoltodnak ebbe a kategóriába, tehát ha a termelési kényszer és hatékonyság növekszik, akkor valószínűleg az ilyen súlyos balesetek száma is növekszik. Tehát akkor 200 ezer óra, az azt jelenti, hogy 100 munkásra hány súlyos baleset jut. Na mostan 6, az egy rendkívül komoly szám, amikor azt mondjuk, hogy 6 ember jövőre úgy jön vissza a munkahelyére, mondjuk egy ujja hiányzik, jobbik esetben. Na mostan megint csak egy csodálatos eredménye a Toyota termelési rendszer alkalmazásának. Hogyan sikerült megvalósítani azt, hogy miközben a termelési hatékonyság nőtt, a súlyos balesetek száma csökkent? Hát ezzel foglalkozott. Tehát gondolom, tehát alátámasztottam azzal, hogy rendkívül valós eseteket is hozzá lehet fűzni ehhez, és hát nagy élvezettel csinálom ezeket az esettanulmányokat is. Tehát mindig konkrét vállalati esettanulmányokat dolgozunk föl, és mögötte hatalmas irodalom van, mennyiség van, és csak a hallgató attitűdje határozza meg ennek a korlátját. A doktori hallgatóval egészen eljutunk a matematikai modellekig, a mesterszakos hallgatóval pedig az, hogy hogyan lehet egyik napról a másik napra pénzt csinálni ezekből az elméletekből. Én nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és gratulálunk. Köszönjük szépen. Egyetemi hírekkel folytatódik a Navigátor. Emlékkonferenciát tartottak Komáromi László emeritus professzor tiszteletére a Pécsi Tudományegyetem egészségtudományi karán. A rendezvényen egykori kollégái és hallgatói tekintettek vissza a professzor munkásságára. Az eseményen került átadásra a tanár úr tiszteletére készült emléktábla is. Figler Mária professzorasszony így emlékezett egykori tanárára és kollégájára. 50 esztendeje ismerem, első éves orvostan hallgatóként találkoztam vele, amikor a csoportunk biológia gyakorlat vezetője lett. És miután korban sem túl nagy távolság volt közöttünk, nem csak az oktatónk lett, hanem nagyon kedves jó barátunk is, aki aggódott értünk, törődött velünk, és az oktatáson túl az embersége is megkapó volt már akkor. Az ő előadásai, gyakorlatai valóban mindig arról szóltak, hogy megtanítsa nekünk azt, amit az akkori biológiából, hiszen a sejtbiológia csak akkor kezdett éledezni, megtanítson nekünk. Én még nem hallottam egyetlen hallgatótól sem, aki elégtelenre vizsgázott volna nála, hogy arra vizsgára rosszat mondott volna. Ugyanis úgy tudott elégtelent is adni, hogy az, aki azt kapta, biztos volt benne, hogy nem tudott, és azért volt elégtelen a felelete. A közvetlensége, az, hogy mindig mindenkiről csak jót mondott,
Ezek mind olyan tulajdonságok, olyan emberi tulajdonságok, amik ma már keveseknek adatnak meg, és hát az egyetemünkön is rengeteg tudós ember van, de ilyen emberséges, mint amilyen ő volt, nagyon kevés akad. Milyen nehézségekkel találkozik a mindennapi betegellátás során? Számos nehézség van, természetesen minden betegnél más és más problémák merülnek fel, más-más gyógyulási módok kell választani, és ezeket, mint orvosok, meg kell tudnunk oldani nap végére. Milyen szépségei vannak a szakmának? Nagyon sok szépsége van, különösen, hogyha a szakmai részét nézzük, nagyon sok új műtéti technikát lehet megtanulni, új eljárást, és az igazából a szépség az, hogy a végén a beteget ezzel tudjuk segíteni, meg tud gyógyulni, és örömmel távozik, jó esetben természetesen. Ha olyan dolog van, amin meg nem tudunk segíteni, azt is meg kell próbálni neki elmagyarázni, hogy miben tudunk segíteni, és miben sajnos nem, még a modern orvoslás ellenére se. Nemrégiben ProSanitate díjban részesült, hogy értékeli ezt? Minden díj kitüntetés az ember számára, a lelkének egy nagyon jó érzés. Igazából ez egy megerősítés ahhoz, hogy jól végzi az ember a munkáját, és természetesen ennek megfelelően egy ilyen kitüntetés vagy díj nagy örömmel szolgál mindenki számára, főleg annak, aki kapja. Miért is érdemelte ki ezt a díjat pontosan? A ProSanitate díj az nem egy szakmai előmenetelért vagy egy tudományosan elért eredményért adják, hanem sokkal inkább az orvos-beteg közötti jó kapcsolatot díjazzák vele. Azt tudom mondani, hogy részemről mindig is nagyon fontos volt az, hogy a betegekkel megfelelő kapcsolatot alakítsak ki. Szerintem a gyógyításnak egy nagy része az abból áll, hogy a betegekkel megfelelő módon tudjuk kommunikálni a problémáikat, meg tudjuk velük beszélni, hogy milyen betegségük van, milyen kezelési lehetőségek vannak, mert végül is azért a beteg dönt abban, hogy milyen műtétet vagy milyen beavatkozást hajtunk rajta végre. Csak ahhoz, hogy megfelelően tudjon dönteni, ehhez informálni kell megfelelő módon természetesen. Mit üzenne a jövő szakorvosainak? Azt, hogy mindig jó kapcsolatot ápoljanak a betegeikkel, és mindig legyenek korrekt viszonyban, illetve sose mondjanak más, mint ami valójában van, mert az a legtisztább, és a beteg is azt értékeli hosszú távon a leginkább, hogy őszinték vagyunk velük. Köszönöm szépen, és gratulálunk a kitüntetéséhez. Köszönöm szépen. Lilába öltözött a Pécsi Szülészeti Klinika akkora születtek világnapja alkalmából. A Pécsi Tudományegyetem Klinikai Központ Szülészeti és Nőgyógyászati Klinikán már 5 éve ünneplik a világnapot. Én azt gondolom, hogy minden évben vissza kell tudnunk emlékezni azokra az együtt töltött néha csak hetekre, néha hónapokra, amelyeket a koraszülöttek és családtagjaik a klinikán, a klinika dolgozóival, gyakorlatilag a gyermekeiket együtt ápolva, lelkileg is és fizikailag is támogatva töltöttek. És igazából olyan emberi kötődések, kapcsolatok jönnek ilyenkor létre, amelyekre visszagondolni egy-egy év távlatából, ez azt gondolom felemelő. Ez a mai esemény is annak köszönhető, hogy a neonatális intenzív centrum kollégái a szívükön viselik ezeknek a gyermekeknek a sorsát, és igazán hálásak lehetünk nekik, hiszen rengeteget tesznek a koraszülöttekért. A koraszülöttek száma sajnos nem csökkenthető, az orvostudomány fejlődésének ellenére sem. Ez a probléma világszinten fennáll, ami nagyjából a születendő gyermekek 9%-át érinti. A neonatális intenzív centrumban a tavalyi évben hozzávetőleg 500 csecsemőt láttak el a klinika munkatársai. A koraszülöttek számára, amit az orvostudomány a mindenféle csipogó, villogó géppel, a számtalan gyógyszerrel, infúzióval, katéterrel próbál biztosítani, az nem más, mint az anyaméhen belüli környezet. Ég és föld a különbség. Ugye egy érett újszülött a megszületését követően elvileg kész arra, hogy a saját szervei, szövetei működésével a legalapvetőbb élettevékenységeket biztosítsa saját maga számára. Egy koraszülött még nem érett ehhez, plusz még társuló betegségei is lehetnek a születésekkor, mondjuk egy fertőzés. Tehát biztosítanunk kell számára az anyaméh adta biztonságot, a táplálást, az oxigént, és még gyógyítani mellette az esetlegesen fennálló betegségeket. Ahhoz, hogy a várandós kismamák elkerülhessék a koraszülést, a folyamatos terhes gondozáson való résztvételen túl sokat nem tudnak tenni. A fő feladat a szakmára vár.
A klinika dolgozói áldozatos munkájának hála a koraszülöttek a legjobb ellátásban részesülnek. Teljesen meg voltam elégedve mindenkivel, igazából nagyon kedvesek voltak, nagyon odafigyeltek mindenre. Egy hónapig voltam bent, úgyhogy volt időm megtapasztalni ezeket a dolgokat, de pozitívan álltak mindenhez, hál' Isten, aranyosak voltak. Nagyon féltem, mert voltak vele gondok már, de hál' Isten nem volt komolyabb gond. Valószínűleg azért jött ki időben. Az NST-jével voltak gondok, állandóan lejjebb ment, tehát az értékek a kelleténél, de sikerült megoldani. Most nagyon jól vagyunk, köszönjük szépen, ő is rendben van, nem volt vele azóta gond, illetve az elején volt egy 2 hét ilyen rizikó, amikor bent kellett lenni az intenzív osztályon, mert szintén előfordultak ezek a dolgok, és nem vett levegőt. De most már hál' Isten megszűnt ez is. Kedves nézőink, ennyi fért mai adásunkba. További tartalmainkért keressenek minket az alábbi elérhetőségeinken, és tartsanak velünk 2 hét múlva is.